Készülj a vereségre, Óbis! Bézét ugyan legyőzted, de engem nem fogsz. Minden legyőzött ellenfelemmel tovább erősödik a paklim. Mi van? Bézé legyőzésével erősebb lett. Ha pedig téged is legyőzlek, elég erős lesz Bence ellen is. Bencével már nem fogsz játszani, mert én legyőzlek. Lássuk! Rendben. Rendben. Én kezdek. Megidézem Machina Gearframe-et, majd a képességével keresek egy Fortress-t a kezembe. Aztán lefordítok 2 napot. Te jössz. Jövök! Megnézem túlkajdat! A képességével hozok a pakliból egy csapot! Óvedeljelem őket, és megnézem Dante-t! Használom a képességét, és kiveszem alól a grafot! Mindenek 3 lapot! Volt köztük egy cél, és egy Light and Darkness of the Burning Abyss! Mivel Graf kiment a temetőbe, ezért a pakliból hívok egy Rubikot! A Millard Szív pedig visszahozva Grafot a temetőből, a 2 lényt sziklózom, és lehozom Virgil Rockstar of the Burning Abyss! Használom Virgil képességét, kinyomom Scarlet a kezemből, és visszaküldöm Gearframe-et a paklitba! Állj! Aktiválom a Finish Chain-t, ezáltal megállom Virgil képességét, és nem is támadhat! Finish Chain, nem baj. Dante, üsd a Gearframe-et! Aki nyomott Scarra miatt, a köröm végén keresek a pakliból egy Turgánot! Jöhetsz! Én jövök. Nehogy azt hitt, hogy csak a te paklit fejlődött. Aktiválom a lent lévő csapdámat. Girgia Gear, aminek a hatására hozhatok 2 3-as szintű Girgiát a deckből. A csapdalap hatása miatt a szintjük megnő 1-jel. Overlay-elem őket és megnézem Geargigant X-et. Aktiválom a képességét, leveszek alulra egy materiát és keresek egy Gearframe-et a kezembe. Megidézem Machina Gearframe-et. Utána az idézésre csinálok egy Kagetokagét, akit szintén megidézek. Azt hitted, csak Machine szörnyeim vannak? Van egy új szörnyem, aki egy sárkány, és aki most végez veled. Megidézem az új szörnyemet. Dark Rebellion, X-Kid Dragon! Micsoda? Aktiválom X-Kid Dragon képességét, leveszek alul a 2 materiát, és lefelezi Virgil támadópontjait. Az elveszett támadópontokat pedig megkapja a sajátjaihoz. Utána kirobok egy Megaformot a temetőbe, és megidézem Machina Fortress-t! X-Kid Dragon, támad Dante-t! Geargigant, támad Virgilt! Nem így elpusztult, húzok egy lapot! Machina Fortress, üsd direktbe! Úgy látom, megleptelek. Nem gondoltad volna, hogy ilyen erős vagyok, igaz? Jöhetsz. Én jövök! Valahol sötét szögből a temetőben. Megidézem, Dark Armored Dragon! Mi? Dark Armored Dragon? Nem baj, számoltam vele. Ezzel csak 3 napot tudsz lerobbantani. Kivonok egy Dark szörnyet a temetőből, és elpusztítom a drágalátos X-Kid Dragonodat! Gyere! X-Kid Dragon! Kivonok még egyet, és elpusztítom Geargigantot! Nem baj, ő visszahozhat egy Geargia szörnyet a temetőből a térfelemre! Kivonok még egyet, és megcélzom Machina Fortress-t! Nem baj, mivel Fortress képességet céloztad, ezért megnézhetem a kezedet és egy lapot eldobhatok! Nem lesz könnyű, de válasz nyugodtan! A fenében túl sok jó lapja van. Mirror Force a legerősebb, de azt általában mindig le tudjuk szedni. Azután a legerősebb Tour Guide. Ha eldobhatom, igaz, hogy tud egyet robbantani Dark Armored-del, de legalább nem idéz 2 szörnyet. Rendben, Tour Guide-ot dobom ki! Tour Guide! Kösz szépen! Mivel Machina Fortress elpusztult, kivonom a temetőből, és így visszahozhatom Machina Megaformot! Kivonok Tour Guide-ot, és elpusztítom Machina Megaformot! Aktiválom a temetőből a Golden Silver Burning Abyss csapdámat! Kinyomom a kezemből Rubikot, és így keresek a pakliból egy másikat! És most Dark Armored Dragonnal elpusztítom az utolsó lapodat! Pusztítsd! Megnéz a Mathematician, a képességével kinyomok egy Scarmot a temetőbe! Mathematician, támad direktbe! Dark Armored Dragon, te is támadj! A köröm végén szögelem 2 lapot! Vége a körömnek, ezért Scar miatt
Kikeresem az utolsó turgájdot. Jöhetsz! Nem fogsz ilyen könnyen legyőzni. Mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs, ezért megidézhetem speciálisan Cyber Dragon! Mivel számítottam Dark Armored Dragonra, a saját szörnyeddel foglak kivégezni. Aktiválom a Snatch Steel-t! Snatch Steel! Egész jó. Ha? Minek vetted át, mikor úgysem tudod használni a képességét? Valamit elfelejtesz. Egy Dark szörnyem éppenséggel akad. Az X-Kid Dragon, amit elpusztítottál. Ha? Aktiválom Dark Armored Dragon képességét. Kivonom X-Kid Dragont a temetőből. Hiszem benne, hogy mindig a Mirror robban. Elpusztítom a bal oldali szetedet! Ezt nem hiszem el, az volt a Mirror Force! Cyber Dragon, támad Mathematician-t! Mathematician miatt húzok egy lapot! Dark Armored Dragon, támadj direktbe! Ezért megfizetsz! Jöhetsz. Én jövök! És most kapok 1000 életpontot a Snatch miatt! Köszi! Jöhet a szokásos, megidézett turgádat, a képességével húzok egy klapot! X-Kid idézett Dante! Aktiválom a képességét, kiveszem grafot, és mindenek áramlapon, és állom részének, kivonok egy Dark szörnyet, és Virgil-t a temetőből, és megidézem Black Master Soldier. Mi? Nálad van BZ legjobb lapja? Dante, üsd Cyber Dragon! Black Master Soldier, támad Dark Armored Dragon! És mivel újra támadhat, Black Master végez ki óvés! Ez a pakli sem ért! Most már elég erős a paklim! Te jössz, Bence! Óvishoz rohantál! Felesleges! Már őt is legyőztem! Ez lehetetlen! Hogyan? Minden legyőzött ellenféllel erősödik a paklim. Most már neked sincs esélyed ellenem. Azt majd meglátjuk. Az én paklim is erősödött. Már alig várom, hogy az enyém legyen. Párbaj! Akkor párbaj! Én kezdek. Aktiválom Supri Squadot. Vagyis, akárhányszor elpusztul egy szörnyem, mindig húzhatok egy lapot. Majd szetelek még kettőt, meg egy defenzív szörnyet, és te jössz. Én jövök. Legjobb turgáidat, akire az oldom elé grafot. Kicsiről őket Dante-ba, hogy mindenek 3 lapot. Graf miatt jön Kán, és Steel miatt pedig Rubik a pályára Pakliból. Mivel Rubik egy 3-as szintű tunel, összeszinkrozom őket Kárral, és így lejön egy 6-as szintű Virgil. Virgil képességével kirobok egy Kárkapot, és visszatérő a Pakliból szokták szörnyedet, majd Kárkap képessége még hogy felcsapd a laporat is. Ne olyan hevesen. Aktiválom a Breakthrough Field, vagyis megállom Virgil képességét. Megálltad a szörnyed képességét. Támadj meg a szedett szörnyet, Virgil. Csivem volt az. Aktiválom a Young Creation, vagyis speciálisan megidézem Piant, Csivem miatt Taotelt, és a Supri miatt húzhatok egy lapot. Dante, üld le, Taotelt! Elpusztult Taoteijedekből speciálisan leívhatom Suárnit, valamint a temetőből viszonylag speciálisan Chiven is. Skár miatt kapok egy szolgálat a pakliból a kezembe. És jössz. Én jövök. Mivel Chiven tunel, ezért összeszinkrozom a 3 szörnyemet és megidézem Baxia, Brightness of the Young Zinget. Mivel Baxiához Biant használtam, így nem pusztulhat el csatában, valamint Suárnit így kap 500 támadó és 500 védelmi pontot. Akkor most jöhet Baxia képessége. Mivel 3 fő attribútumú szörnyet szinkroztam össze, ezért visszaküldöm Dante-t és Virgilt a paklitba. Akkor kezdjük. Megidézem Miatut. Baxian képességével le is robbantom, a temetőből speciálisan megidézem Suárnit. A Supri Squad miatt húzhatok egy lapot, a csapdalap miatt pedig a pakliból megidézek egy Biant. És ha ilyenkor elpusztult, de megidézem a pakliból a második Chivent is. Összeszinkrozom őket, és az idézett lényem ugyanúgy nem pusztul el csatában, és kap 500 támadó és védelmi pontot.
És akkor hívom a régi nagy kedvencemet, Red Dragon Archfindet! Red Dragon Archfind, Baxia, támadjatok direktbe! Azt hittem erősebb vagy. Jöhetsz. Igen. A szörnyeid nem pusztulhat meg a csatában? Elpusztulnak másféleképpen. Aktiválom a Darkhold! Nem baj. Supriscord miatt húzhatok egy lapot, a Creation miatt pedig a pakliból lejöhet Dixie, és a temetőből pedig Chivel a pályára. Most pedig lehívom a barátod lapját. Mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs, és speciálisan megidézem Cyber Dragon. Cyber Dragon? De hát ez Óbis lapja. Lehívom Torgájdot, aktiválom egy Rubikot, és összeszintolom a Virgillet. Aktiválom Beginning of the Ender. 5 dárszörnyet kivonok a temetőmből, és húzhatok 3 új lapot. Miatt pont 3 dárszörny van a temetőmben, és speciálisan megidézem Dark Armored Dragon. Kivonok egy zöld dárszörnyet, és elpusztítom a Supriscordodat. Majd kivonok még egy dárszörnyet, és elpusztítom a csapdalapodat. Majd az utolsót is, és elpusztítom Chivert. Ne! Chiven kivonódott. Virgilnek nyomok egy Skarmot, és Dixit visszaküldöm a pakliba. Cyber Dragon, Dark Armored Dragon, Virgil, ütsetek direktbe! Sok sikert a 300 életpontot vagy. Mivel beadtam Skarmot, így megkapom a harmadik turgáját a kezembe. Ilyen könnyen nem adom fel. Jöjjenek. A galaxis szörnyek. Mivel a Yangzing szörnyeim megtették, amit meg kellett, így kijátszom a Yangzing Path-ot, vagyis visszakeverek 3 Yangzing szörnyet a temetőmből, és húzhatok 2 lapot. Kijátszom a Trade-in, kidobom Galaxy Ice Photon Dragont és húzok 2 lapot, majd kijátszom a One for One-t, kidobok érte egy szörnyet, és lehívom Galaxy Ice Cloud Dragont. Feláldozom Cloud Dragont, így a temetőből visszajön Galaxy Ice Photon Dragon. Majd kijátszom a Galaxy Expedition, így a pályára hozhatok védőbe egy másik Galaxy Ice Photon Dragont a pakliból. Vagy speciálisan kijátszom Soldier, ami miatt a kezembe vehetek a harmadik Galaxy Ice Photon Dragon. Majd a 2 védőszörnyet beáldozom, és így lehívom Galaxy Ice Photon Dragont. És... Állj! Aktivál a Flying Seat, hogy megidézek a térföldre. Amíg a pályádon van, addig nem X-it számolhatsz. Micsoda? Nem X-it számolhatok? Ennyit a taktikádról. Nem baj, attól még elpusztítom a főbb szörnyeidet. Galaxy Eyes, üsd ki Dark Armored Dragont! Másik üsd ki Virgilt! Szetelek 2 lapot, és te jössz. Rendben, ide befejezni. Húzok! Lehívom Turgájdot, hozom elé Hárikot, kicsételem őket tankéval, lemindenem Hárikot, húzok 3 lapot, majd Hárikja megállom saját előtt képességét. Ott is azt mondta, ez a lap neki nem ér semmit, de azért nekem tetszik. Powerball! Összefúziózom a kezemmel és a pályán levő Cyber Dragon, és megidézem Cyber Twin Dragon 5600 támadóponttal. És hogy teljes legyen a kör. Kivonom Cyber Dragont és Dark Armored Dragont, és lehívom BZ Blackluster Soldier-jét. Mivel az egyik Photon Dragonnak a úgy sincs képessége, Blackluster kivonja a másikon. Cyber Twin, támad meg Galaxy Ice Photon Dragont, és üsd ki Bencét. Állj! Aktiválom a shiftet, így a Cyber Dragonot a Flying Seat fogja támadni. Nem baj. Cyber Twin, üsd ki a Galaxy Ice. Állj! A kezemből aktiválom Galaxy Tyrannot! Őt egyből le is hívom speciálisan, mivel nincs a pályán Flying Seat, ezért azonnal X-idelem is őket, és megidézem Number 62 Galaxy Ice Prime Photon Dragont. Nem érdekel, üsd ki fel Photon Dragon. Aktiválom a képességét, leveszem alól a Tyrannot, és így kap 1600 támadópontot, vagyis a 2 támadópont megegyezik egymással. Nekem még mindig van egy Dante. Véget van. Állj! Aktiválom a Tachyon Chaos Bolt, mivel elpusztult a szörnyem, ezért kivonom Dante-t. A Powerball. Milyen ironikus, hogy Óbis lapja miatt kapsz ki. Pedig ő megmondta, hogy ez a lap sem ér semmit. Ezzel a győzelemben nem értél el semmit.
A mester így is úgy is átjön erre a világra, és neked már nincs annyi energiád, hogy megküzdj vele. Hol van a mestered? Épp most kelt át a kapun. Ott, ahol az előző ágymester nem tudott. De miért? Hallottad? Micsoda? Igen, Bence, jól sejtettük. Itt vagyok, ahol legyőztük az előző ágymestert. Le tudod győzni egyedül? Felkelni sincs erőm. Olyan régen játszottam már, hogy jó lesz egy kis gyakorló meccs. Nyugi, le fogom győzni egyedül is. Sok sikert! Vigyázz magadra. Ez meg mit jelentsen? Nem volt a játékot? Így volt, de mivel a barátaimnak szüksége van rám, nem hagyhatom abba a játékot. Alice elbukott Bence ellen. Nem hiszem el, de hát csak te vagy az, akivel egy szinten van és képes harcolni ellenem. De úgy is győzni fog. Én is így gondoltam. Visszaküldelek oda, ahonnét jöttél. Hehe, semmit sem értesz. De majd megtapasztalod a pendulum szörnyek erejét. Mi van? Akkor parbolj! Párbaj! Rendben. Akkor kezdem! Kiadtam a terraformingot, így a kezembe veszem Irány Sildomon a műfallit, majd rotával kezembe veszem Handot, majd most megtapasztalod a pendulumlapok erejét. Egyik pendulum zónában aktiválom, oda egy pendulum dragon, a másik zónában pedig Tangerzer Magician. Egyelőre nem mutatom meg, hogy működik a pendulum szumon. Ezért kiadtam a fájlapot, lehívom a Handot, aki a kezembe kapom mindutó Art of Transformation, akit le is szetelek, és átadom a kört. Köröm végén odást leküldöm az Esztedekkenbe, és kapok a Stargazer Magician. Kíváncsi vagyok majd ezekre a pendulum szörnyekre. Jövök. Kijátszom a Cards of Consonance-ot, vagyis a kezemből kidobom a Whitestone-t a temetőbe, és húzok 2 lapot a paklimból. Aktiválom mindutó Art of Transformation képességét, megpusztítom Handot, és lejön Smartwally Avian. Kénelem Avian képességét, visszaveszem a kezembe a fájlapot, és megállom Whitestone képességét. Szóval nem kerestek hósárkányt, és még egy lapot mindig tudsz megállni. Nem baj. Kijátszom a tradint! Szóval kijátszom a tradint! Dobok egy hósárkányt. Aviannel megállom trading, és visszajön a kezembe. Hiába negálod, a hósárkányt a kosz miatt is ki kell dobnom, csak nem húzok 2 új lapot. Jó van, most hogy tiszta a pálya. Kijátszom K-Troopert! Használom a képességét. Kilelek 3 lapot a paktetőről, és mivel kimileltem egy Eclipse Wire-t, ezért kivonok egy hósárkányt a paklimból. K-Trooper! Támadj direktbe! Rendben. Szetelek 2 varázs csapdalapot, és jöhetsz. Stop! Ideje a pendulum summonnak. Beküldöm Stargazer, pendulum zónába, míg 7 hétig bármilyen szörnyet idézhetek. Megidézem Avian, kezemből, és ragadom az Eszedekkenből. Ez a pendulum summon? Odász dragon, üdvöl K-Trooper! Odász képessége, hogy megduplázza a betöltőügyet, tehát 4200 sem tud. Nem baj. K-Trooper elpusztult, húzok egy lapot. Aktiválom Avian képességét, visszajön a fájlap a kezembe, és megállom K-Trooper képességét. Mivel megállni akkor K-Trooper képességét, aktiválom a Divine Breath-ot. Kidobok a kezemből egy Whitestone of Legendet, kapok egy hósárkányt, és mivel Spell Speed 3 gyorsan, mint Avian, így elpusztul, ezt már nem tudod megállni. Nem volt rossz, de még korás sincs vége. Hé! Rendben, én jövök. Először is kivonom a temetőmből Eclipse Fire-t, illetve hívni a Fire a Polar Serpentet. Mivel kimondtam Eclipse Fire-t, ezért visszakapom a kimont hósárkányt a kezembe. Majd Pool of Hunted-del visszahozom a második hósárkányomat, és a kezemben lévő polymerizációval összeolvasztom mindhármat, és lehívom Blue Eyes Ultimate Dragon! Blue Eyes Ultimate Dragon! Üzd le Odd Eyes Dragon! Polar Serpent! Üsd direktbe! Jöhetsz! Először pendulum idézek. Odász dragon visszahozom az Eszedekkenből, megidézem Handot, még kezembe veszem mindutó Art of Transformation, akit le is szetelek. Ahol leütik Polar Serpentet. Nem baj, elpusztult, de ezért a kezembe kapok egy Wire Booster. Itt van a köröm vége. Lehet jutni egy dragonban, de te is tudod, hogy Avian vissza fog érni.
Ideje, hogy befejezd. Húzom. Aktiválom a Ninja Transformation, feldobom a hangot és a Kifog hívjénet. Nem használok képességet, csak idézek. Kivonom a temetőből Kollás Szerpentet, Rainbow Fire Booster. Majd feláldozom az Ultimate Dragonomat, és lehívom Blue Eye Shining Dragont. Blue Eye Shining Dragon minden temetőből lévő dragonért kap 300 számramontot. 4008 nem elég az, hogy kiüsselek, úgyhogy Fire Booster, támad meg Oddász Dragont. Ennél hatszol egy sebzőt. Mi van? Öngyilkos akcióba kezdtél? Mivel elpusztult így már 5001-es. Üsd ki Oddász Dragont! Nem, lehetetlen! Én nem legyűrödök! Te rohadék! Nem baj! A pendulszerek már így is rászabadultak a világra. Az 5 pendulólagon pedig el fogja venni az összes párbaj energiát erről a világról. Tamás, sikerült? Igen, legyőztem. Azt mondta, hogy még 5 pendulum lovag fog érkezni, őket le kell győznünk. Viszont megkaptam a pendulum lapjait. Várj csak! Az én pakliban is megjelentek pendulumlapok. Mi folyik itt?